kocsma ismerős melegséggel zümmögött. 3 fiatal barát alig múlt 20 évesek lefoglaltak egy asztalt az ablaknál. Nevetés csordult ki szájukon, miközben rendelték a sörüket. A borostyán színű folyadék hívogatóan csillogott a félhomályban. Történetek és viccek röpködtek. A világ súlya, mintha felemelkedett volna róluk, átadva helyét a jó társaság örömének. 2 idősebb férfi, arcukon az idő vasfoga belépett a kocsmába. Letelepedtek egy közeli asztalhoz, beszélgetésük halk morajlás volt. A barátok saját világukba merülve alig figyeltek rájuk. A morajlás azonban egyre hangosabb lett, a hangnem barátságosból ingerültté változott. Éles szavak hasítottak a levegőbe, darabokra törve a békés hangulatot. A barátok nyugtalanul pillantottak egymásra, a vidám hangulat elillant. A 2 férfi közötti vita gyorsan elmérgesedett. A vádak úgy repkedtek, mint a tőrök, minden szó mérgezett volt. A hangerő emelkedett, magára vonva a kocsma teljes figyelmét. Az arcok a lárma felé fordultak, kíváncsiság és aggodalom keveredett rajtuk. A kocsmáros, egy zömök férfi, akinek a tekintete nem tűr ellentmondást, közbelépett. Bartender ráordított a veszekedőkre, hangja elnyomta a heves szóváltást. Az idősebb férfiak egy pillanatra megdöbbenve elhallgattak, és dühösen néztek egymásra. A feszültség tapintható maradt a levegőbe. Az egyik idősebb férfi, akinek az arca a dühtől és a szégyentől vörös volt, hirtelen felállt. Szó nélkül megfordult és elhagyta a kocsmát, az ajtó becsapódott mögötte. Az eset komoly emlékeztetőül szolgált, az alkohol feltüzelheti az indulatokat, néha katasztrofális következményekkel. A csendet csak a poharak csilingelése törte meg, ahogy a többi vendég folytatta a beszélgetést. A 3 barát döbbenten ült, a korábbi örömöt felváltotta a kiózanító felismerés. Csendben megitták a sörüket, az este tanulsága bevésődött az elméjükbe, soha ne így áll, ha nem bírod a piát.